Az ember 11 000 éve foglalkozik földműveléssel. Körülbelül 2500 év volt az az időszak, amióta ekét is használ. ...1950-re a világ termőföld készletének fele termesztésre alkalmatlanná vált. Elhasználtuk. Csökkent a gazdálkodásra alkalmas terület, és a termőréteg is elvékonyodott. 2010-ig további 30%-ot tettünk tönkre. Annak a termőrétegnek, amit az ember valaha a gondjaiba vett, mára mindössze 20%-a maradt termőképes világszerte. Ez a film a talajpusztulásról szól. Annak a termőrétegnek a pusztulásáról, amiben az élelmiszernövényeinket és a takarmánynövényeinket termeljük meg, ami a földtörténeti korhoz képest jelentéktelenül rövid életünkben a táplálékot biztosítja. Annak a termőrétegnek a pusztulásáról, mely segít megteremteni azt a végtelenül komplex és gyönyörű világot, melyet természetnek hívunk. Magyarországon, mint ahogy szerte a világban mindenfelé, a termőterületek legnagyobb részén intenzív nagyipari gazdálkodás folyik. A nagyipari gazdálkodással nem mindenki ért egyet. Használatára a legfőbb és legerősebb indok a túlnépesedés. 7,5 milliárd éhes szájat nem lehet máshogy betömni, csak nagyipari módszerrel előállított élelmiszerekkel. Ha csak annyit veszünk, hogy a megtermelt élelmiszer 40%-a kukában végzi, akkor már Európában nem lenne éhezés. Ha csak annyit veszünk, hogy az ipari társadalomban élő embereknek a 20-30%-a helyből túlsúlyos, és hogyha ezt a fölösleges kaját, amivel őket tömjük, átcsoportosítanánk a harmadik világban, már nem lenne éhezés. Ha csak annyit veszünk, hogy a harmadik világban nem azért éheznek az emberek, mert ne tudnák megtermelni a saját élelmiszerüket, hanem azért, mert a multinacionális vállalatok elveszik a termőföldjeiket, és nekünk termelnek kávét, teát, banánt és egyéb kellemes dolgokat, akkor látszik, hogy ez az érvelés tarthatatlan. Tehát ez egyszerűen nem igaz. Egy teljesen torz közgazdasági rendszernek a következménye, amit hatalmi viszonyok manipulálnak. Tehát biológiai oka nincsen annak, hogy ne tudnánk akár 10 milliárd embert is eltartani. Az intenzív nagyipari gazdálkodásra a rengeteg munkagép, a széleskörű vegyszerhasználat, a műtrágyázás és a nemesített hibrid növények jellemzőek. A módszer ellenzői szerint éppen ezzel a gyakorlattal és ezekkel az eljárásokkal tesszük tönkre a termőföldet. Amikor arról beszélünk, hogy a termőtalaj mennyiségileg is és minőségileg is pusztul, akkor annak az oka az a talajforgatásos gazdálkodás. Szuhafő, néhány lelket számláló település Észak-Magyarországon. Itt él dr. Gyulai Iván ökológus, aki 17 éve vizsgálja, hogy lehet-e termeszteni bármit vegyszerek, műtrágya és szántás nélkül. Szerinte ehhez a természettől minden segítséget megkapunk, csak érteni kell a talajban zajló folyamatokat. A magyarázatot érdemes ott kezdenünk, ahol még érintetlen a talaj természetes szerkezete. Egy erdőben. Nem kezdett el hullani a lomb, szép zöld, viszont azt látjuk a talajnak a felszínén, hogy itt vannak a tavalyi falevelek. És ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, mert ez a úgynevezett avarszint, ami a talajnak a legfelső szintje, ez biztosítja a talajnak a védelmét, egyrészt a vízeróziótól, a szél koptató hatásától, és tekintettel arra, hogy takarja, ezért nyilvánvaló a betömörödését is meggátolja, illetve a nedvességet is bent tartja. És hogyha közelebbről megnézzük a talajt, akkor azt látjuk, hogyha ezeket a jól kivehető faleveleket így lekaparom róla, akkor van egy olyan rész,
ahol a falevelek elkezdtek korhadni. Tehát a falevél alatti rész az korhad. A talaj felső rétegét tehát avarnak, az alatta húzódó réteget korhanynak nevezzük. A következő réteg a humusz. A humusz úgy jön létre, hogy az elkorhadó falevelet a talaj élővilága lebontja, és a talaj anyagásványaival összekeveri. Minél több szerves anyag kerül lebontásra a talajban, annál vastagabb lesz ez a humusz réteg. A talajtan a humusz felső rétegét kimosódási zónának hívja. Mégpedig azért, mert a talajra érkező víz a talajban lefelé áramolva a tápanyagokat az alsóbb, úgynevezett felhalmozódási zónába mossa. Ebben a kimosódási zónában van a talajban található élet 90%-a. Amikor az ásó meg az eke összekeveri a talajt, akkor ez az az ideológia, hogy az a tápanyag, ami lekerült a felhalmozódási zónába, azt onnan fel kell hozni, hogy a növények, amiket én elültettem, annak a gyökere számára ez elérhető legyen. Mert ugye kimosódott, lejjebb van. Nem tudja a növény elérni. És ez az ideológia annak, hogy szántsunk és ásunk. Na most én pedig erre azt mondom, hogy ez teljes mértékben fölösleges, azért, mert ez a munka, ez rombol. Az, hogy mennyi tápanyag kerül a talajba, először a talajra kerülő szerves anyag mennyiségétől függ. Ez a szerves anyag lehet az erdőben az avar, a réten az elszáradó fű, a kertben az otthagyott növényi komposzt, vagy a szántóföldön a szármaradvány. Utána attól függ a talaj humusztartalma, hogy abban a talajban mennyi élet van jelen, amelyik képes lebontani és a talaj szemcséivel elkeverni ezt a szerves anyagot. A talajéletet jelentik a rovarok, giliszták, gombák és mikroorganizmusok. A mikroorganizmusok két nagy csoportra oszthatók. A felszínhez közelebbi rétegekben lévők könnyebben jutnak oxigénhez. Azoknak viszont, akik az alsóbb rétegekben laknak, igencsak dolgozni kell az oxigén megszerzéséért. Szántás közben az eke összekeveri a talaj rétegeit. Azok a mikroorganizmusok, amik eddig fent az oxigénben gazdagabb rétegekben éltek, mélyebbre kerülnek, és oxigén hiányában elhalnak. Azok a mikroorganizmusok pedig, akik lent éltek, most a fenti rétegekben oxigénhez jutva felszaporodnak és felhasználják a humuszt, így a termőréteg elveszti a tápanyag tartalmát. A talaj forgatásával továbbá elűzzük a rovarokat. Tönkretesszük nem csak magukat, a gilisztákat, de a járataikat is. Ezt úgy kell elképzelni, hogy kimegyünk itt egy erdőbe, és egy hektáron megvizsgáljuk tetszőleges mélységből, hogy mennyi élet van, aztán, hogyha ki is tudnánk ezt egyenként szeregetni egy mérlegre, és megmérnénk, akkor hát nyilván erdőtípustól függően, de egy ilyen 15-től 35 tonna élőlényt szednénk ki a mérlegünkre. Tehát még egyszer mondom, 1 hektár, 100x100 tetszőleges mélységben. Ugyanezt elvégezzük egy szántóföldön, akkor 2-4 tonna. Tehát mintegy a 10-ére csökkentettük az életet. Mondjuk a földi giliszta, aki függőleges 1,5, akár 2 méteres függőleges járatokat működtet a talajba, ő a talaj felszínéről ugye behúzza a ősszel lehulló falevelet, a testnedvével összekeni a járatot, hogy sikosítsa, a testnedvén baktériumok élnek, ezt a behúzott levelet előemésztik, megkorrasztják, utána a földi giliszta ezt bekebelezi, összekeveri a belében lévő anyagásványokkal, és ürülékként kirakja a talaj felszínére. egy hektár területen évente, hogyha megfelelő mennyiségű földi giliszta van abba a talajba, akkor 40,5 tonna, 40,5 tonna ürüléket fog kirakni, aminek a tápanyag tartalma az sokszorosa annak a talajnak, amiben ő él. 5-szöröse, 6-szöröse nitrogénben, foszforba, káliumba, kalciumban, akármiben. Nem csak az életet tizedeljük meg a talajban, hanem a talaj mennyiségét is csökkentjük.
A talaj a forgatás alatt összetörik. Elveszti morzsás szerkezetét, és olyan apró darabokra esik szét, hogy por lesz belőle. Ezt a port könnyen felkapja a szél. A víz ennél nagyobb és keményebb anyaggal is megbirkózik. A domboldalakon összegyűlő és lezúduló eső termőföldet ragad magával. A nyomai, mint nyitott erek szabdalják a tájat. A szél és a víz romboló hatását mennyiségi pusztulásnak hívjuk. Az így elhordott talaj elvész. Igazából tavasszal, de az év más szakában is, de tavasszal jellemzőek voltak ezek a nagy szélviharok. Amikor ugye fogta a szántóról, fölkapta a port és vitte úgy, hogy nem lehetett látni, sőt, hát ugye a híradásokból lehetett hallani, hogy utakat lezártak, mert nem lehetett közlekedni rajtuk, a látótávolság annyira leesett a por miatt. Utána ugyanaz, hogy a fasorok tövébe, a táblaszéleken attól meg tudott akadni, ott ugye lerakódott ez, és akkor valahol 15-20 centis por rakodott le ide a táblaszélekbe. Nyilván ez talajpusztulás, ha más nem, akkor ennek annak kell lennie, mert ugye a termőt folyamatosan hordja el a szél. A Puszta Szabolcsi Agrár Zrt-ben hajnalban indul a nap. Ez az Agrár Zrt is valamikor TS-ként indult. A növénytermesztés nagyüzemi módszerekkel zajlott. Stupa Gergely 2009 óta irányítja a teljes növénytermesztési ágazatot. Még 86-ban került ide. Akkoriban még mindenki elpusztíthatatlannak hitte az EKE által felforgatott földeket. Jellemző az volt, hogy hát 30 évig jó volt. Tehát ugye ez az, hogy egy megszokott technológia, ami szántásra alapult, hogy mindent, amit lehetett, szántásba vetettük, sőt, nagyon sokszor ugye ezek a szántások mindenek előtt álltak, tehát gondolok arra, hogy olyan körülmények közt is szántottunk, ami abszolút nem lehet ugye a szántást végezni. Gyere nyugodtan! Hello. Ugye ezeknek a káros hatásaival igazából, ha tisztában is voltak, mert szerintem volt, aki tisztában volt vele, hogy ez nem a legjobb megoldás, de mégis kellett csinálni, mert az volt a lényeg, hogy szántani kell. A TS-ből ZRT lett, de a technológia semmit sem változott. A talajmunkákból kihagyhatatlan volt a szántás, a tárcsázás. A szántóföldeken termesztett növényeknek a tápanyagot legnagyobb részt a műtrágya jelentette. A társaság valamikor 2400 hektáron gazdálkodott, de a kárpótlások miatt a területük 1000 hektárra szűkült. A szántóföldi növénytermesztés mellett mindig volt tehenészet a Puszta Szabolcsi gazdaságban. Végül a lecsökkentett termőterületen csak annyi takarmányt tudtak megtermelni, amennyi a teheneknek elég volt. 2000-es évek végén jutottunk el egy olyan helyzetbe, ahol már annyira kevés volt a szántó, hogy igazából el kellett dönteni, hogy most merre menjünk. Tehát a kettőt együtt nem lehetett működtetni, és hát az állattenyésztés mellett tettük le a voksot. Ez az állattartó telepünk, tehenészeti telepünk. Ugye itt neveljük a teheneket, illetve hát a szaporlat is itt van ezen a telepen. Ugye közvetlen mellette a tejőházunk, illetve hát a tejüzemünk is itt van. Hát igazából nem kell, csak egy sővezetéken van átszállítva a tej. A tejtermelés az a fő profilunk, és ugye a növénytermesztés ennek van alárendelve, takarmány előállítás a lényeg. Mikor Stupa Gergelyt kinevezték a növénytermesztési ágazat vezetőjének, még ő maga is hitt az évtizedek óta folytatott növénytermesztési módszerekben. Nem kérdőjelezte meg a szántás vagy a műtrágyázás használatát. A kinevezését követően kísérletezni kezdett. Végül talált valamit, aminek köszönhetően fokozatosan abbahagyta a szántást, és egyre kevesebb műtrágyát használt. Először csak kis területen, majd a következő 10 év alatt mind az 1000 hektáron. Ezt a technológiát is, amikor elkezdtük, hát nagyon sokat kaptam.
Igazából élesen talán az idei év volt az első, amikor azt mertem mondani, hogy ez igen, hogy ezt ennek köszönhetjük. Ugyanis ugye, ha visszaemlékszünk a márciusi 20 centis hóra, és utána volt egy éles váltás, egy nagyon meleg, csapadéktalan április, és egy sokkal robbanásszerű fejlődést tapasztaltam a mi területeinken, mint a nem ebbe a technológiában dolgozó gazdáknak a területein. Még most is vannak kételyek, meg vannak olyan főleg idősebb traktoros, aki azt mondja, hogy hát azért a szántás az a szántás, azt nem lehet semmivel se pótolni. Igazából azzal, hogy nem szórjuk az alapműtrágyákat, semmi hátrányt nem érzek termés átlagokba, illetve minőségbe, tehát ugyanazokat a termés átlagokat, illetve a minőséget tudjuk produkálni, mint a kemikáliákkal, tehát alapműtrágyával, foszforakáliummal dolgozó gazdák. A természetes rendszerekben létezik egy anyagkörforgás. A füvet lelegelő állat otthagyja az ürülékét. A réteken az elszáradt fű visszakerül a talajba humuszként. Az erdőben a falevél szintén humuszként végzi, míg tápanyag formájában a gyökér ismét fel nem veszi. Ez a szerves anyagkörforgás működött egy ideig a mezőgazdaságban is. A földekről lehordott szármaradványokat alomként az állatok alá szórták, majd az állati ürülékkel keveredve visszakerültek a szántókra. Idővel egyre nagyobb állattelepek jöttek létre, és egyre nagyobb területeket vontak egybe. Így a trágyát egyre messzebbre kellett szállítani, és nagyon körülményes volt elszórni. Pusztaszabolcson is ez történt. Azon túl, hogy nagy kupacok bűzlöttek a település környékén, szórás közben kisebb csomókba állt össze. A termésben jelentkező foltokon látni lehetett, hova jutott trágya, és hova nem. Előtte sajnos nem mondhatnám azt, hogy nagy hangsúlyt fektettünk a trágyakezelésre. A szélrüskertbe ki lett hordva, illetve ugye a táblaszérekre vagy a fasorok mentén volt elhelyezve a trágya, ami igazából jobban mondható környezetszennyezésnek, mint valódi hasznosításnak. A hallomások alapján sajnos ez országos szintű dolog volt. Az megfogalmazódott bennünk, hogy nem frankó, csak nem volt késztetés arra, hogy ezen olyan nagy változtatásokat vigyünk véghez, mivel sokkal könnyebb volt ugye a műtrágyával dolgozni. Tehát kiszámíthatóbb volt, időben egyszerű volt ezt megcsinálni, és a szerves trágya használatot egy kis nyűgként éltük meg. A műtrágya olyan anyagokból áll, melyeket a növény már képes egymaga felvenni. Nincs szükség a talajban élő mikroorganizmusok segítségére. A talaj a fizikai pusztulás mellett elszegényedett, és töredékére csökkent benne az élet. Ezt nevezzük minőségi pusztulásnak. A növény tehát megkapott mindent. Gépek törték fel neki a felszínt, minden anyagot a gyökerére szórtak, melyre a növekedéshez szüksége volt. A kártevők ellen vegyszerrel védték. Semmi dolga nem maradt, mint minél nagyobbra nőni. Termőföld az mára egy vázzá, egy szerkezetté vált, egy színhely. A termésnek egy színhelye. De hogy maga a földnek a közreműködése ebbe az egészbe milyen, az egy teljesen másodrendű kérdés lett, mert hogy ebből a földből mi kiirtottuk az életet, jócskán, nem teljesen, de haladunk felé, és ugye azok a segítők, akik a növénynek segítenek abban, hogy a talajban lévő tápelemeket átalakítsák tápanyagokká, ezek esnek ki. És ha ezek nincsenek ott, akkor nekünk mesterségesen kell bevinni a tápoldatokat. Hát ez egyre bonyolultabb, egyre több oldalú műtrágyákkal próbáljuk ezt. Tehát ugye most azért már nem úgy van, hogy csak nitrogén műtrágyát viszünk be, hanem komplex módon viszünk be mikroelemekkel minden együtt, próbáljuk utánozni gyakorlatilag a természetet. De hát ezt soha nem fogjuk tudni természetesen tökéletesen megtenni. Másrészt ez egy emberi produktum, aminek az előállítása erőforrásokat igényel, környezeti terhelést eredményez. A másik, amikor az élet segít bennünket ebbe,
az még ingyen van. És ezt az ingyen szolgáltatást cseréljük le valami olyanra, amit mi emberek állítunk elő, nem tökéletesen, viszont attól, hogyha a természet nekem ingyen szolgáltat, attól nem nő a GDP. Tehát sajnos, ugye, amikor egy olyan világban élünk, amikor mindent az anyagi javak és ezen keresztül a gazdasági növekedés vezérel, akkor értelemszerűen, hogy azok az ingyen szolgáltatások, amiket a természet nyújt, és amikért nem lehet pénzt kérni, azok háttérbe szorulnak, és lecseréljük azokra a dolgokra, amik a gazdasági növekedést elidézik. Ráadásul gondoljuk végig, hogyha nem követnénk el ezeket a hibákat, akkor a hibákat ki se kéne javítani. Tehát az is egy remek üzlet, nem? Hogy kijavítjuk a hibákat. Nagyon sok hibát ingyen is ki lehetne javítani. Ha már a földből kizsarolunk minden szerves anyagot, talán megoldást jelentene, hogy nem hagyjuk csupaszon. Takarás nélkül a földek olyanok, mint a nyílt sebek. Az erdő minden évben betakarja a talajt. Mi a szántóföldön minden évben többször kitakarjuk. Persze teremott szerves anyag, nem is kevés. Aratás után a szármaradványok a területen maradhatnának, ezzel takarást és valamennyi védelmet biztosítva a termőrétegnek. Ehelyett mi lehordjuk a földekről, és alágyújtunk. Baranya megyében például a pécsi hőerőmű évente 200 000 tonna szalmát éget el. Hát az, hogy a Bálát hőerőműben hordják be, az önmagában egy baromság, mert körülbelül olyan 10 kilométer az a távolság, amiből még megéri beszállítani, és ugye megint csak az externáliákról beszélünk, tehát hogyha figyelembe vesszük a úthasználatot, a dízelolajnak a költségeit, a sofőrt, a szállítójárművet, a betakarítást, egyebeket, akkor igazából adtunk a szarnak egy pofont, már elnézést, hogy ezt a kifejezést használom, de hát jóval kevesebb energiát tudunk belőle kiszedni, mint amennyibe kerül a beszállítása és eltüzelése, ugyanis a szalmának az energia sűrűsége nagyon kicsi. Bármilyen alacsony a szalma hőértéke, az erőmű megveszi. Az elégetett mennyiséget pedig Magyarország az EU felé alternatív energiaforrásként számolja el. A gazdák azt mondják, hogy ha a területen hagyják a szármaradványokat, nehezebb szántani, mert nagyon lassú a bomlás. Persze, ha lenne elég élet a termőföldekben, ami elvégezné a bontási folyamatokat, akkor ez nem lehetne kifogás. De nincs benne élet, hiszen a termőföldeket állandóan felszántjuk. És ahogy már láttuk, a talajforgatással elpusztítjuk a mikroorganizmusokat, és tizedére csökkentjük a termőföldben az életet. A növekedéshez szükséges tápanyagokat viszont valahogy pótolni kell. Ezért a gazdák a szalmáért kapott pénzt műtrágyára költik. Ezt egyszerűbb használni, és nő tőle a terméshozam. Egy probléma van ezzel a hozamfokozással és a műtrágyáknak a használatával, hogy a növényi sejtek vízzel, levegővel lesznek teli, a tősejtek megnyúlnak, a növények támadhatóvá válnak ugye azokkal szemben, akiket mi kártevőknek nevezünk, és innentől kezdve pedig mi nekünk kell védekezni, megvédeni a növényt ezekkel a támadásokkal szemben. És ekkor válik teljesen intenzívé a mezőgazdaság azáltal, hogy különböző növényvédőszerekkel védjük a növényt. A sajtót szerintünk az első két mondat fogta meg igazán, ami így hangzott, hogy küzdjetek méhek, küzdjetek a létért, küzdjetek az emberiségért, ha már az ember olyan hülye, hogy a saját jövőjét pusztítja el halálotok által. Ez szerintünk ma Magyarországon teljes mértékben megfelel a valóságnak. Dömötörfi József méhész. 2018 nyarán a közösségi oldalra írta ki ezt az üzenetet, azután, hogy a méheinek harmada elhullott. A netre kirakott szöveg kisebb lavinát indított el. Napraforgó táblán az látszik, hogy a rovarőrszel hatására például az előbb a levélen egy katicapogár rugdalózik. Hát itt ilyen más méhészeknek a megpusztulása látható. Ez például egy dunaújvárosi méhészé. Ott a fűből kivette a kolléga a méhecskét, ott van az ujján, és vége a méhecskének. Egyszerűen csak le kellett lökni a virágba.
Tehát rengeteg ilyen videót, fényképet kapunk méhész kollégáktól, és rengeteg olyan üzenetet, hogy folytassuk. Első héten a Facebookra kitett tulajdonképpen írásunkat 1.300.000 ember látta. Itt van egy hír, hogy a Agrártárca egyeztetett a méhészekkel, pont a nagy média visszhang miatt. Második héten ez 2,3 millióra nőtt. 2018 nyarán egyre több méhész jelentette, hogy hullanak a méhei. Azt vették észre, hogy minden előzmény nélkül kiürültek a kaptárak. A méhek nem tértek vissza a nektárgyűjtésből. Ha valamelyiknek sikerült visszajutnia, már nem ment be a kaptárba. A méhhullák egyértelműen a mérgezés jeleit mutatták. Dömötörfiéknek nem ez volt az első méhhullásuk. 2013-ban, 14-ben és 16-ban már szintén átéltek hasonlót. Akkor is jelentették a hatóságoknak az esetet, és a hatóság vizsgálódni kezdett. A méheinkből több gombaölőszert kimutattak, egy Maverick nevű rovarölőszert, de ez nem okozhatta a labor szerint a méheknek az elhullását. 2018-ban azonosítottak a méhekben több mezőgazdaságban használatos vegyszert, de a növényi kultúrákban nem találták ezek nyomait. Ami azért érdekes, mert a vizsgált méhekben a halálos dózis 3-szorosa volt jelen a vegyszerből. De ez nonsens, hogy olyan rovarölőszereket használunk az országba, hogy szinte már minden beporzó rovar eltűnik. Tele van az udvarunk vadvirággal, fehérhere, és egyik napról a másikra az első mérgezési esetünkkor eltűntek a pillangók az udvarunkból, a poszméhek, és ezek a szép nagy fekete méhecskék, amiknek csak a feneke egy picikét sárga. Nincsen vadméh. A szántóföldeken a vegyszermaradványok nem bomlanak el. Benne maradnak a növényekben, a termésben és a talajban. Azok a vegyszerek, amikkel a növényeket védjük, nem csak a kártevőknek mondott rovarokra vannak hatással, hanem mindenre, ami a növény környezetében van. 2018 őszére körülbelül 1000 méhész volt érintett a méhpusztulásokban. Adódik a kérdés, hogy miért ilyen fontosak a méhek, vagy a többi beporzó rovar az ember szempontjából. Tulajdonképpen a méhecske is egy melegvérű állat. A mi testhőmérsékletünk az 36 fok, a méhecskének 34 fokos a fészekben a hőmérséklete. Tehát nagyon közel van az anyagcsere sebessége az emberéhez, és az idegrendszere is ugyanúgy működik. Tehát ami ő neki károsító, az az emberre is károsító. Ugyanis ahol a méhek elpusztulnak, ott az ember számára már egészségtelen növényvédőszer használat van. Ma Magyarországon nincs olyan növényvédelemben használt vegyszer, ami ne pusztítaná a felszínen vagy a talajban található életet. De vajon minek a talajba élet? A válasz egyszerű. Rosszabb minőségű talajokban egyre rosszabb minőségű élelmiszereket tudunk előállítani. A rossz minőségű élelmiszereknek pedig a nem megfelelő táplálkozás, a betegségek és az életminőség romlása következménye. De toute façon, on le voit bien dans toute la presse agricole, tout ça, on parle... Amikor itt járok, mindig megnézem útközben a földeket. Figyelem, hogy van előkészítve vetésre egy parcella, vagy mi történik aratás után a földdel. Christoph Fribourg talajtani szakember. Mezőgazdasági földekre szakosodott. Az elmúlt 2 évtizedben több mint 5000 termőföldet vizsgált meg. A világ szinte minden részén megfordult már, de legjobban az európai termőterületeket ismeri. Szakfolyóiratokban és médiában is lehet látni, hogy egyre gyakrabban beszélünk a talaj minőségéről és termőképességéről. 20 éve ez nem így volt. Ez is bizonyítja, hogy az emberek kezdenek ráébredni. Valami nincs rendben. Nincs választási lehetőségünk. Ahhoz, hogy az emberiség fennmaradjon, újból élővé kell tenni a talajokat. A francia talajtani szakember Pusztaszabolcsra tart. Arra a Pusztaszabolcsra,
ahol 2010 előtt addig szántottak, míg a talaj porrá tört, pusztulásnak indult, és a trágya inkább nyűg volt, mint hasznos anyag. Le sol est travaillé comme ça, toujours perpendiculaire. Donc dans ce sens-là. Kérdeztem, hogy milyen irányba legyen kiásva a gödör. Azt mondja, mindig merőlegesen a művelés irányra. Krisztóf az első kutatóárkot egy olyan területen ásatja ki, ahol intenzív nagyipari technológiákat alkalmaznak, szántanak, műtrágyáznak. Ez a föld a pusztaszabolcsi gazdaság szomszédságában van, tehát hasonló adottságokkal rendelkezik, mint az Agrár Zrt. Földjei. A kutatóárkokban Krisztóf látni akarja a talajrétegek vastagságát, elrendeződését. A hőmérsékletet és a talaj pH értékét is méri az egyes rétegekben. Ez segít meghatározni, hogy mennyi élet van a talajban. Ez egy kis időt fog igénybe venni, de a pH mérés még hosszabb lesz. Nehezen megy bele a szonda a talajba. 25 cm-en 11,1 fok, 50 centin 12,9 fok. A talaj hőmérséklet nyáron, amikor meleg van, akkor sokkal kevésbé emelkedik, mint a külső levegő. Az a magyarázat, ha élénk a talajélet, akkor magas a humusz tartalma, és a humusz megköti a vizet. A víz miatt nem emelkedik annyira a talaj hőmérséklete. Azt a következtetést lehet levonni, hogy szántás közben kialakult egy jelentős eketalp. Az jól megfigyelhető, hogy az élet nagyon kis mértékben van jelen ebben a talajban. Ezt mutatja az is, hogy a talajrétegek között nincs színátmenet, mert az élőlények nem keverik a talajszemcséket. A terület kifejezetten száraz, ez arra utal, hogy alacsony a humusztartalom, így a talaj nem működik szivacsként, gyorsan elereszti a nedvességet. A gyökérmaradványokon vannak fuzárium-típusú gombák. A szerves anyagok bomlása nem tökéletes, így tudnak ezek a patogén gombák megjelenni. Ezen a télen, amikor nagyobb csapadék fog esni, ezek el fognak szaporodni. Ha kukorica után búzát ültetnek, akkor nagy eséllyel a fuzárium-betegség a búzán erősebben fog jelentkezni. Ha egy talaj nem elég levegős, akkor patogén mikrobákat tenyésztünk. Ha nincs levegő a talajban, akkor minden élet megáll. A kutatóárokban látott állapot az intenzív nagyipari gazdálkodás következménye. A termőterületeken látott rendezettség valójában pusztulást takar. 8 évvel ezelőtt a Pusztaszabolcsi Agrár Zrt. Területei hasonló állapotban voltak. 2010-ben azonban Stupa Gergely talált egy megoldást, aminek a segítségével évek alatt fokozatosan abbahagyta a szántást a gazdaság teljes területén. Erről az anyagról van szó. Ez egy porszerű anyag, ami komposzt, örlemény, illetve agyag, valamint mészkőpor. Ez a por olyan gombaspórákat és egyéb természetes anyagokat tartalmaz, amik nedvességhez jutva szaporodni kezdenek, és megemésztik a trágyát. Az a trágya, ami eddig büdös volt, nehezen, egyenetlenül elszórható, most egy földszerű anyaggá változott. Ugye itt van a teljesen éretlen, tehát ami kikerült trágya, és akkor itt látszik ez a vöröses bontás már, ugye itt, hogy elkezdi a gomba átalakítani és enni. Itt lehet látni ezeket a spórákat, és hát ugye a végtermék is, ugye ez a földszerű, tehát lehet látni, hogy a villából kihullik, tehát inkább jobban hasonlít egy komposzthoz, humuszhoz, mint a szerves trágyához. A trágya földszerű anyaggá esett szét, így a földeken való elszórása egyszerűbbé és egyenletessé vált. A trágya kezelésének lett még egy nagyon nagy haszna. Eddig a kezeletlen szerves trágyát a kiszórást követően be kellett szántani a földbe, különben kiszáradt, és úgy nem hasznosult a talajban. Most a kezelt, érett trágyát nem kell beszántani a földbe, így a talajt nem kell fölöslegesen forgatni. A földekről lehordott szerves anyagok az állati trágyával keveredve évről évre visszakerültek a kiindulási helyükre, a termőterületekre. Az a szerves anyag körforgás, amely korábban megszakadt, most kezdett ismét helyreállni.
A szerves anyag visszajuttatásával egy időben fokozatosan abbahagyták a szántást és az egyéb talajforgatást a pusztaszabolcsi gazdaságban. A bizonyosság, hogy jó úton járunk, és ugyanúgy olyan jövedelmezőséggel tudjuk ezt végezni, mint hogy a hagyományos technológiát csinálnánk, az mostanra kezdett el megfogalmazódni bennem. Pontosabban az idei tavasz volt talán az első, amikor bátrabban kimertem jelenteni azt, hogy annak a technológiának az eredményét látom a tavaszi kukoricakeléskor, ami ennek köszönhető. Ugyanazokat a terméseredményeket, egészségesebb növényeket tudunk nevelni, terméseredményeket tudunk elérni, mint a hagyományos technológiával. Vajon mennyire tartós ez a változás? A töredékére csökkentett talajélet pillanatnyi megerősödéséről van szó, vagy valami tartósabb átalakulásról? Ezekért a válaszokért jött a francia talajkutató. Az első kutatóárok megmutatta, hogy mivé válik a termőréteg, ha nagyipari módszerekkel termelünk rajta. A második kutatóárok talán mást mutat. Ezt az árkot a Pusztaszabolcsi ZRT területén jelölik ki. Ez a kutatóárok már az ásáskor meglepetést okoz. A munkagép vastag fekete talajréteget pakol a felszínre. Superbe. Alors ça, champignon blanc, mycélium, magnifique. C'est la preuve que ez az arany szín a tenyeremen, ezt alumínium szilikát okozza. Ez a bizonyíték arra, hogy a levegő egészen a mélyebb rétegekig hatolt le. Ez a termőréteg nem egy év alatt fejlődött ki, hanem fokozatosan. A talajban lévő élet okozta ezt. Ráadásul egy ilyen talajban nagy mennyiségű szén található. Amit az előző gödörnél elmondtam hiányosságként, az itt megteremtődött. Minden látszik gyakorlatilag. Nagyságrendileg egy 80 centivel vastagabb termőréteget látunk. Ami fontos, hogy a rétegek nehezen megkülönböztethetők. Ez annak köszönhető, hogy a talajlakók keverik a talajszemcséket. Gombával át van szőve a talajszelvény, ami az oxigén meglétének egyértelmű bizonyítéka. A giliszta járatok számát tekintve kétszer annyi található. Ez a talaj sokkal jobban át van szellőztetve. Jóval több élet van benne, és a humusz tartalma is sokszorosa a másiknak. A talaj jó egészségi állapotban van. Az alsó rétegben látható az előző kultúrának, a kukoricának gyökérmaradványnyoma. Fontos, hogy csak a nyoma, maga a gyökér már nem található meg ebben a talajrétegben. Ez bizonyítja, hogy ilyen mélységben is oxigénnel gazdagon ellátott a talajréteg. Ha nem lenne, akkor nem lenne benne biológiai aktivitás. Nem bomlott volna el a gyökér. A maradványokat ugyanúgy megtaláltuk volna, mint az előző kutatóárokban. A leglátványosabb a talajszelvényen jól látható sötét sáv. Ez mutatja, hogy mennyivel vastagabb a termőréteg. Az intenzív nagyipari gazdálkodásban a talajforgatás, a műtrágyázás és a vegyszerezés 20 cm alá csökkentette a termőréteg vastagságát, és megtizedelte a talajéletet. Magyarországon még ezekre a földekre is azt mondják a gazdák, hogy jó földek, mert a tervezett termésmennyiséget meg lehet rajta termelni. A kíváncsiság, hogy létezhetnek más módszerek, ritka tulajdonság. A Pusztaszabolcsi Agrár ZRT az intenzív módszerek csak egy részén változtatott. A szerves trágya visszajuttatása a termőterületekre önmagában még nem okozta volna, hogy a termőréteg ilyen vastag legyen 8 év alatt. Ehhez az kellett, hogy ne bolygassák a talajt szántással vagy egyéb talajforgatással. A műtrágyával ellentétben a talajba került tápanyagok sokáig felvehetőek maradnak. A növény szimbiózist alakít ki a talajlakó élőlényekkel, és a saját igényeik és működésük szerint kezelik a talaj tápanyagkészletét. A változást alapvetően nem a technológia átalakítása indította el, hanem egy szemléletváltás. Megkérdőjelezték az eddigi gyakorlatot. A gazdaságban azonban továbbra is vegyszereznek, és a földek sokszor talajtakarás nélkül maradnak. De mi van akkor,
ha ezt az egész technológiát megkérdőjelezzük. Ha nem új módszert alkotunk, hanem egy meglévő rendszerhez igazodunk. Ez a rendszer akár lehetne a természet is. Valahogy úgy csinálnánk, hogy itt megpróbálnék egyet ásni. Szuhafőn dr. Gyulai Iván másként gondol a termőföldre. A rovarokban nem kártevőket lát, hanem segítséget. Nem törekszik a szemet gyönyörködtető rend megteremtésére, és nem gondolja, hogy a természeti törvényeket az ember képes helyettesíteni. Azt vizsgálja, hogy talajforgatás, műtrágyázás és vegyszerek nélkül mire képes egy kert. De csak azt szeretném megmutatni, hogy milyen volt ez a kert, mielőtt elkezdtem. 17 évvel ezelőtt. Ez egy agyagos kavics, gyakorlatilag vásztalaj. Itt. Tegnap esett egy kis eső, nem sok, szeptember aszályos volt. Itt lehet látni, hogy tulajdonképpen egy nagyon pici átázott a teteje, de hát nedvesség az gyakorlatilag nincs a földben. Na, és akkor menjünk be a kertbe. Nem nagyon szeretem taposgálni. Dr. Gyulai Iván mély mulcsos technikát használ. Ez a technika nem kínál mindenre megoldást. Szántóföldi körülmények között nem alkalmazható, de jó példa arra, hogyan működik egy ökológiai rendszer, ha termelésre akarjuk használni. Hát ide nem kell ásó. Ide nem kell ásó. Szalma maradvány, vagy zöld növény, szerves anyag maradvány felel meg az erdei avarszínnek. És akkor alatta van egy réteg, ez az, amit most kézbe fogok. Hát ebben még így meg lehet határozni, hogy a felső úgynevezett avarszínnek a korhadó részei benne vannak, ez pedig a televénytalaj. Ide gyökereznek azok a növényeink, amiket mi termesztünk a kertünkbe, és hát előzőhöz képest azért itt lehet látni, hogy van benne élet. Ugye? Ebben a kertben nincs talajforgatás, nincsenek vegyszerek. Istálló trágya, szalma és az itt termett növények jelentik a talajtakarót, és működik a szerves anyag körforgás. Gyulai Ivánnak ez nem volt elég. Még inkább próbálta modellezni a természetes állapotokat. Tulajdonképpen ebben a kertben vetésforgót sem használunk, társítást sem használunk, hanem össze-vissza ültetünk mindent. Hát van ebben rendező elv. A levézöldségeket beültettem az árnyékba, a gyökérzöldségeket a félárnyékba, a napra pedig azokat ültettem, akik a felszín fölött hoznak termést. De mondjuk ennyi logika van az ültetésben, az összes többi az a teljes összevisszaság. Az ökológiai önszabályozásnak az a lényege, hogy a természetben a különböző folyamatok, különböző élőlények egymást limitálják, tehát korlátozzák egymásnak a jelenlétét, és akkor így a növények ugye vagy segítik egymást, vagy gátolják egymást, de mindenképpen az az elv, hogy védje meg önmagát, ugye ezt próbálom az előtérbe tolni. A másik az, hogy egy ilyen rendszer ökológiailag önszabályozó legyen, ahhoz nem csak arról van szó, hogy valahol létesítek egy kertet a puszta közepén, hanem annak a kertnek mindig van környezete. És nekem valami csak együtt a környezetével értelmezhető, és ezért van az, hogyha megnézzük ezt a kertet, akkor például körbe van ültetve fákkal. Ugye észak-kelet felől védem a hideg szelektől, itt lehet látni a szilvafákat, ugye jól szintezett, alul bokrokkal telt birsalmafák veszik körbe, és délről pedig lehet látni, hogy itt vannak ezek a szilvafák, és még azon túl is ott vannak a szilvafák, aminek az a szerepe, hogy a túlzott napsugarat megtörje, szétszórja, tehát ez a égető
talaj túlzottan felmelegítő fény, ez gyakorlatilag ki van zárva. Ezt a kertet felfoghatjuk egy kis ökológiai rendszernek is. A talaj mostanra megőrzi a nedvességet, a vastag termőréteget nem kell ásni, a magokat direkt is bele lehet szórni. Sem vegyszerre, sem semmilyen növényvédőszerre nincs szükség. Egészségesebb zöldség és gyümölcsterem kellő mennyiségben. Szántóföldön nem működik semmi, azt el kell felejteni, de teljesen nyilvánvaló, hogy 50, meg 100, meg nem tudom én, több száz hektáros csak kifejezetten gabonatermő, főleg anélkül, hogy annak a felszíne meg lenne törve, fasorokkal, bokrokkal, kis természetes társulásokkal, nedves élőhelyekkel nem tud rendszerként működni. Tehát megint csak ugye, mi minden egyes négyzetcentiméterért harcot folytatunk, hogy azt felszántsuk és beültessük és egyebek, és restek vagyunk arra, hogy áldozunk egy kis területet arra, hogy a természet ott legyen mellette, pedig ha a természet ott lenne mellette, akkor a mi dolgunk is kevesebb lenne, mert akkor tudna a dolog rendszerben működni. Tehát csak szántóföld, ameddig a szem ellát, ez így nem tud érdemben ökológiai szolgáltatást nyújtani. I think from my perspective, one of the issues is that soil health is still very... Amivel a mezőgazdaság az elmúlt 50 évben foglalkozott, hogy a növényeket táplálta. A növényeket és nem a talajt. Szinte az összes mezőgazdasági technológiának az volt az egyetlen célja, hogy maximalizáljuk a nyereséget, hogy a termőföldből kiszedjünk mindent. Az egyetlen célunk az volt, hogy a növények minél nagyobbra nőjenek. Egyik megoldás sem szolgálta azt, hogy a talajaink állapota javuljon. John Crawford ausztrál kutató 30 éve vizsgálja a termőtalajkészletet világszerte. Kutatócsoportjával elemzi a termőréteg megújulási képességét és a pusztulás mértékét. A kutatás alatt sok kollégámmal és nagyon sok szakértővel összefogva vizsgáltunk fizikai, kémiai és biológiai jellemzőket, hatásokat. Európai viszonylatban azt állapítottuk meg, hogy 17-szeres a termőföld túlhasználat. 17-szer gyorsabb a termőréteg pusztulása, mint a képződése. Európában mi nagyon tudományosak vagyunk a mezőgazdaságot illetően, és ennek ellenére sem fenntartható a mostani állapot. Ha Európában ez történik, akkor feltételezhetjük, hogy a világ többi részén, ahol nem ennyire vizsgálják és figyelik a talajt, még rosszabb a helyzet. Felmértük, hogy valójában mekkora az a termőréteg mennyiség az egész világon, ami az emberiség rendelkezésére áll. Aztán megnéztük, hogy mekkora a degradáció, és ebből készítettünk egy becslést. Az jött ki, hogy a jelenlegi termőföld mennyiség a világon még körülbelül 60 évre elegendő. Ez nem egy pontos kalkuláció, ez egy becslés, de egyben egy nagyon fontos figyelmeztetés is. Mindenki számára világossá kell, hogy váljon, a termőföld az egy véges erőforrás, és ezt mi nem fenntartható módon használjuk. A mezőgazdasági rendszerek valójában ökológiai rendszerek, melyet természeti törvények irányítanak, és komplex egységként működnek, ahol minden mindennel összefügg. A nagyipari módszerekkel mást se csináltunk, mint elkülönítettük a növényeinket és a földjeinket a környezettől. Talán visszafordíthatatlan sérüléseket okoztunk a talajban és az élővilágban. A földön található édesvízkészlet 70%-át a mezőgazdaság használja. Pontosan fogalmazva, elhasználja a talajok nem megfelelő vízháztartása miatt. Egy olyan harmóniába piszkáltunk bele, melynek a működését alig-alig értjük. Amikor néhány év alatt egy kertben vissza lehet állítani a természetes állapotot, úgy, hogy egészségesebb növényeket nevelünk, természetesebb körülmények között, amikor egy nagyüzemi gazdaságban a termőföldet évek alatt meg lehet sokszorozni, kevesebb munkával, géphasználattal, kevesebb kemikáliával, úgy, hogy a termésátlagok nem csökkennek, akkor csak egy kérdés marad. Miért nem ezt csináljuk?